Megtörtént a tragédia, és a baloldal újra kormányrúdhoz jutott. Most ne beszéljünk arról, hogy milyen körülmények között, és hogy mennyire demokratikus úton. Akkor a magyar televízióban, amelyet most itt vagyunk, többek között, akkor néhány ember az első baloldali nyomásra, az első keményebb szavakra vette a sátorfáját, és kiment ebből az épületből magas végkielégítés fejében. Sajnos. Lehet, hogy ezek az emberek néhányunknak barátai, de én azt mondom, erre a lépésre, ezekre a lépésekre nincs mentség. Nekem ezek az emberek nem barátaim. Áruló! Az, hogy párttá alakult a Jobbik, abban nagyon komoly szerepe volt annak, hogy ezekben a hónapokban nem láttuk azt, hogy volna Magyarországon olyan politikai párt, akár parlamenten belül, akár parlamenten kívül, aki fölvállalja azt a harcot, amit mi szeretnénk megvívni. Amikor én a miépet elhagytam, a miéből kiléptem, voltak magas szintű személyes találkozóim is, de úgy ítéltem meg, hogy a Fideszben, amelyik akkor még az én szememben többre volt hivatott, mint ahol ma tart, de akkor is úgy láttam, hogy egy ilyen típusú pártban egy személyként, egy emberként, ha országgyűlési képviselő lettem vagy lehettem volna, nem tudok semmit előre mozdítani, mert egy ember legfeljebb arra lett volna alkalmas, hogy a nemzeti radikalizmust megjelenítse, mint Orbán Viktor mögött álló színfalnak az egyik tagja. Úgyhogy ezért nem merült föl bennem az, hogy megpróbáljam, nevezzük ezt így, politikai pályafutásomat ott folytatni, hanem a sokkal nehezebbnek tűnő, és végül is az is volt, az akkor induló Jobbik mellett vállaltam szerepet. Azt láttam, hogy ez az egyetlen párt, amelyen belül a nemzeti radikalizmus meg tud újulni. Nagy öröm számomra az, hogy itt ma már nem vendégként jelenhetek meg, hanem a Jobbik Magyarországért mozgalompárt egyik tagja. Nagyon sok számunkra fontos neves közéleti személyiség bábáskodott ott az október 21-i zászlóbontáson, akik közül számunkra a legfontosabb Pongrácz Gergely bátyánk, a Korvin-köz volt 56-os parancsnoka. Talán az ő beszéde volt a legmeghatóbb és a legfontosabb a mi számunkra. Én nagyon bízok a magyar ifjúságban, őszintén mondom, és nagyon bízom bennetek. Én nagyon remélem, hogy az, amit az előbb elmondott itt a szóvívő, be fog következni. Ha nem a következő választáson, az utána való választáson. De én tudom, hogy egyszer ennek a kicsi szerencsétlen, sokat szenvedett országnak a vezetői közületek fognak kikerülni. Láttátok most itt a lépcsőn, ahol nehezen jöttem fel. 56-ban nem lett volna ilyen probléma, akkor 24 éves voltam. Olyanok, mint így, most. De nekünk az egyik lábunk más évban van. A fákja kiesik a kezünkből. Nektek kell átvenni azt a szellemiséget, azokat az eszméket, amiért 56-ban olyan sok majdásunk halt meg. Nektek kell tovább menni. A tietek a jövő. Nekünk már csak múltunk van. Köszönöm szépen. Nem mernék Pongrácz Gergely szem elé kerülni a túlvilágon, hogyha letérnénk erről az útról. Úgyhogy ez szerintem az ott lévő jobbikosoknak az elszántságát nagyon megerősítette, és ilyen értelemben nagyon nehéz és nagyon kemény ellenfelei leszünk mindenkinek, aki a magyar szabadságra, a magyar nemzeti önrendelkezésre próbál törni. A pártalakulásunk pillanatától fogva ugyanazt mondjuk, mint amit most. Tehát ebben azt hiszem, hogy egyedülálló szereplője a magyar közéletnek a Jobbik. Mi egy nemzeti keresztény politikai pártot alapítottunk akkor is, ugyanazok vagyunk most is, és ugyanazok leszünk később is. És hát azok az alapvetések, illetve ennek az alapvetésnek az alapvető pillérei azok egyértelműek. Mi egységes nemzetben gondolkodunk, tehát számunkra a nemzet határai nem azonosak az ország határaival. Ez egy nagyon fontos
alapvető tétel. A másik ugye, pláne egy fiatal mozgalomnak mindig meg kell keresni azt a történelmi gyökeret, ahonnan magát eredeztetheti. Tehát meg kell próbálni visszanyúlni az időben a legközelebb álló és vele rokon időszakhoz, pillanathoz, történelmi szereplőkhöz, ezt mi 56-ban találtuk meg. Ugyan a szocialista diktatúra és Kádár megölte és elföldelte az 56-osokat, a rendszerváltó pártok újratemetést rendeztek, de mi feltámasztjuk őket, hogy bennünk éljenek tovább. Néhány dologgal alaposan megleptük a politikacsinálókat. Egyrészt a Jobbik a párt alakítása után belekezdett az országos keresztállítási misszióba. Ez ugyebár hatalmas szervezést igényelt, az országnak kb. 25 pontján állítottunk adventi fakereszteket, amely egyrészt teljesen kiverte a biztosítékot a balliberális véleményformálók részéről, ők nem voltak képesek földolgozni azt a tényt, hogy egy keresztény párt, egy keresztény országban a kereszténység legnagyobb ünnepének közelettével a keresztény jelképeket állítja ki a közterületekre. Az ő szemük egy más vallásnak a ünnepi kellékeihez volt mindössze hozzászokva. És a politikai pártokat meglepte az, hogy a Jobbiknak honnan volt ennyi energiája meg szervezettség, hogy 3 héttel az alakulás után az ország 25 pontján adventre fakereszteket állítson fel. Hát ez volt az a történelmi pillanat, amikor a parlamenti pártok, legyenek azok jobboldaliak vagy baloldaliak, mind a fejükhöz csaptak, hogy Uramisten, mi készül itt. Tehát volt 14 egyetemista, aki mindenfajta anyagi háttér nélkül, mindenfajta háttérhatalmi segítség nélkül önerőből létrehozott egy politikai pártot, és ezt 2 hónap múlva már 2%-ra mérik a közvéleménykutatások. Hát ez volt az a pillanat, amikor a parlamenti pártok meghozták az első rendszabályokat a Jobbikkal szemben. 2004. januárjától egy médiablokkád veszi körbe a Jobbiknak a tevékenységét. De hála Istennek ebben az időszakban is volt néhány száz aktív jobbikos tag, szimpatizáns, akik nem adták fel a küzdelmet, hanem napi szinten küldözgették egymásnak az e-maileket, gyártották a szórólapokat, győzködték az embereket, és itt szépen emberről emberre, településről településre, szalmaszáról szalmaszára épülgetett, erősödött a Jobbiknak a szervezettsége. Igen ám, de 1 évvel voltunk az országgyűlési választások előtt, és be kellett azt látnunk, hogy a Jobbik még nem annyira erős, nem annyira kiépült országosan, hogy önállóan képesek legyünk nekivágni a 2006-os országgyűlési választásoknak. Ezért született meg 2005. augusztusában az a történelmi döntés, hogy a Jobbik összefog a Miéppel, mert a helyzet a következőképpen nézett ki. A Jobbik még nem épült fel annyira országosan, hogy önállóan képesek legyünk elindulni a választásokon, a Miép az pedig már leépült addigra annyira, hogy szintúgy nem lett volna képes elindulni a választásokon önállóan. Ezért jött létre 2005. augusztus-szeptemberében a Miép Jobbik harmadik út, választási összefogás, ami ugyebár nem egy szerelem házasság volt.